Sziasztok! Ezen a héten egyik szemem sír, a másik nevet. Végre kipróbálhattam egy automata Dacia Logan MCV-t, viszont azért sír, mert az MCV-knek leállították a gyártását, ezután nem lehet rendelni sem. Kapni is egyre kevesebbet fogtok tudni, kevés kilométerre, megkímélt darabokat. Én nagyon szerettem ezt a verziójú Daciát, ha vettem volna, akkor ebből egy stepway verziót, ugyanezzel a dízelmotorral, úgyhogy nagyon-nagyon sajnálom, hogy ez van. Na de ami vidám téma az az, hogy nagyon jó ez a váltó. Nem gondoltam volna, mindenki azt mondta, hogy az EDC ilyen, az EDC olyan, fórumokon, stb. Sokkal jobb, mint a sima egyfokozatú CVT. Nem egy DSG, viszont nagyon-nagyon szépen vált. Kipróbáltuk terepen, kipróbáltuk hosszúba, tökéletes. Tökéletes, meg lehet szokni, nagyon kényelmes, tempomattal együtt, nagyon-nagyon jó vezetni. Első generációs Dacia Logan MCV-t 2006-ban láthattuk először a párizsi autószalonon. Az autó 5, illetve 7 üléses verziókban volt elérhető, és amivel mindent vitt, az a csomagtér volt, mivel 200-tól egészen 2350 literig volt variálható annak függvényében, hogy hány ülést döntöttünk le. A családi egyterűek riválisának szánták, ugyanakkor 2012 végén befejezték a gyártását az első generációnak, akkor jött a Logi, a 7 személyes Logi, ugye, ami sokkal magasabb, tágasabb és nagyobb autó volt. Arról is készítettem már tesztet, mind az emelt stepway, mind a sima verzióról, ide kattintva meg tudod nézni. Ami érdekesség, hogy rendelhető volt oldal légzsákokkal is, ami akkoriban egy elég extrás dolognak számított a Daciánál. 2012 végén eladták a jogokat Oroszországnak, és ott Lada Largus néven kezdték el az első generációs MCV gyártását, valamint különböző műanyag elemekkel kiegészítve városi crossoverekhez hasonlóan Lada Largus Cross-t is árulnak. 2013-ban érkezett el ez a második generáció, nem pontosan így, mert ugye voltak közben faceliftek, előváltoztak az első lámpák, változott a grillrács, a jel is megnőtt, a ködlámpák is változtak, az alsó grill is vált. Ez nem pontosan olyan, mint a 2013-as verzió, ez már a második facelift, amit 2017-től vezettek be. Ezt a verziót, vagyis ezt a második generációt már nem csinálták 7 személyes változatban, és a csomagtér is szűkült egy kicsit a többi hely érdekében. Itt 538 litertől 1538 literig bővíthető. Ugyanazokat a motorokat kínálták hozzá, mint a szedán verzióhoz, valamint ugyanazokat a felszereltségi szinteket. Ez az autó konkrétan egy presztízs felszereltség, vagyis a legmagasabb felszereltségi szint. A belső résznél elmondom, hogy mik is vannak benne, de most beszéljünk inkább a motorjáról. Ebben egy 1.5-ös, 90 lovas, 220 Nm nyomatékos motor van, és hozzá van csatolva egy 6 sebességes, robotizált EDC váltó. Az autó eszméletlen jó, a gyorsulása nem egy világbajnok, 11,8 másodperc, valamint 188 km/h a végsebessége. Ami nekem viszont nagyon tetszik, az az, ahogy a kanyarokba viselkedik, ahogy a váltó viselkedik, és olyan egyben mozog valahogy az autó, ki van egyensúlyozva. De meg kell mondjam nektek, hogy a CVT váltónál 100-szor jobb. A DSG természetesen meg se közelíti, mert itt érzed a váltásokat az autón, tehát megtorpan, érzed azt, hogy na most vált, viszont nyomsz egy padlót, egyből két fokozatot visszateszi, kiborul, és már megy is. És hogy tudjuk visszaállítani megint mondjuk nyugis üzemmódba, úgy, hogy egy kicsit megérintjük a gáznak a tetejét, és akkor ő szépen megint finoman, fokozatosan váltogat. Én azt mondom, hogy jó ki van találva,
Egyáltalán nem értem, hogy miért kritizálták, nagyon kényelmes, ugye ebbe a presztízs felszereltségben még tempomat is van, úgyhogy össze tudja a kettőt hangolni egymással, csak a kormányt kell fogjuk és max a fékre figyeljünk, de semmi más dolgunk nincs. Bőrkormányunk van, nagyon kényelmes a fogása, MCV-t ugye még teszteltem, Tech-Roadot is, Stepway-t is, hogyha ide kattintasz a jobb felső sarokban meg is tudod nézni, tehát ott nagyjából elmondtam, hogy komfortos a futómű, elég zajos a kocsi, nincs annyira leszigetelve, viszont árban tökéletes, pakolhatóságban szinte verhetetlen. Azt kell mondjam mindenképp, hogy az MCV-k jó autók, ha Dacia-t vennék, akkor mindenképp MCV-t vennék, és épp a kollégákkal beszéltük a múltkor, csinálnának belőle egy 4x4-es Stepway-t, mindent verne a piacon. Gondolom, hogy a Dusternek nem szeretnének konkurenciát, úgyhogy ezért nem is csinálják. A féke jó, gázreakciója az tökéletes. Én amondó vagyok, hogy nagyon vállalható kocsi. Most is helyből indulunk, túrázza magát rendesen. Elég szűk ez az út, és nagyok a kanyarok, úgyhogy itt nagyon nem száguldozunk. De jó a kocsi, jó viselkedik, tényleg a kormányunk is tökéletesen reagál, multivolánunk van középen egy 7 incses érintőképernyős navigációnk, ami már azért az LG-től az első generációhoz képest nagyon messze áll, nagyon gyors, intuitív is. Az okostelefon még nem tudja tükrözni, de viszont Bluetooth-tal össze lehet kapcsolni, és az alapfunkciókat azt mind tudja. Van tolatókameránk is, tolatószenzorunk. Sebességóráink azok még mindig analóg sebességórák, viszont az első sárga verziókhoz képest itt már fehérre van minden, egy fokkal modernebb. Automata klímánk van, tényleg nem is említettem, tehát ez is tökéletesen működik. Van sebességkorlátozásunk, ezen kívül vannak hátul is elektromos ablakok, elől is elektromos tükörállítás, ABS, ESP, ASR, eléggé felszerelt autó, 76.145 km-ben van, 2017-es. Ez a kocsi, ez szerintem simán megéri az árát, 8700 euró, úgy tudom, a végleges ára, vagy nem, bocsánat, 8000. Tehát most akciósan a kocsi 8000. Tehát, hogyha érdekel titeket, akkor hívjatok engem a 0722 520 959, vagy Marosi Andorás Lajos kollégámat a 0755 107 102-es telefonszámon, vagy Tódor Csaba kollégámat a 0755 107 110-es telefonszámon. És közben átértünk a terepre, nézzétek meg, milyen lazán kettesbe viszi, tökéletes nyomatékon tartja, 1500-as fordulaton, ezen 1750-nél jön ki a maximális nyomaték, ami 220 Nm, ezekre a kavicsos erdei utakra is még tökéletes. Az autó egybe van, nem zörög, nem kopog. Igaz, itt a műszerfalunk minden kopogós műanyagból van, de amihez érnünk kell, vagyis a kormány, az ajtónyitó, ezek mind jó anyagok, króm ajtónyitónk van. Szépek itt ezek a szellőzők is ezzel a kis karbon berakással. Tehát mi kell még? Én azt mondom, hogy ha valaki használni szeretné a kocsit, de új autót szeretne, nem sok pénzért, akkor ez a Logan MCV tökéletes lesz. ...4492 mm hosszú, valamint 2634 mm a tengelytávunk, ami tényleg nagyautós tengelytáv. Az ajtóink nagy szögben nyílnak, tényleg ez szinte derékszög, tehát nagyon könnyű a beszállás és a kiszállás. Hátra szintúgy,
Tehát itt is nagyon jól megoldották. A gyerekülés lazán betehető, mert az Isofix gyárilag benne van. 15-ös alufejlnieink vannak, nagyon jó gumikkal. Van tetőcsomagtartónk, ami 75 kg-t lehet maximálisan szállítani. 1550 mm magas, valamint kaptunk egy 142 mm-es hasmagasságot, ami a lightosabb terepeken bőven elég, nem egy Duster magasság, mert az ugye 210, de ez a 142 sem rossz. Szerintem design szempontból nincs, amiért panaszkodjunk, lazán beilleszkedik a forgalomba, a mai dizájnba is. Itt kaptunk egy kis szárnyat a sportosság jegyében, ugye jó nagy hátsó lámpát, amit oldalról is, szemből is nagyon jól lehet látni. Van egy olyan hátsó spoilerünk, ami megtart egy feles kólát. A csomagtartónk egyben nyílik fel, és eszméletlen nagy. Van pótkerekünk, tiszta vadonatúj, benne van az egészségügyi láda mindenestől, ezen kívül van emelőnk, kerékkulcsunk, és minden itt oldalt fel van szerelve. Van egy elhúzható rolónk, 538 liter, ez szinte mindenre elég, nem kell emeljünk semmit, nincs átmenet a kettő között. Bőven bármit be tudunk tenni, ledöntött ülésekkel, és kivesszük azt a cuccot, egy hűtőt lazán haza tudunk vele vinni. Itt középen van egy kis lehúzónk, amiben igazán jól nem lehet belekapaszkodni, mert csúszós műanyag, de ennyi baj legyen. Ide kaptuk meg a tolatókamerát, és ide alul kaptuk meg a tolatószenzorokat. Az autó súlya 1090 kg és 1670 kg-ig terhelhető, vagyis 580 kg tudunk bepakolni, ami azért nem semmi. 1733 mm széles az autó, és beszéljünk végre arról, ami a legfontosabb. Gyere csak nézzük meg, mi a legfontosabb. Itt kell tankoljunk, és miért jó itt tankolni, ebbe öröm. 50 literes tankunk van, és az autó átlagfogyasztása 4,3 liter. Így ahogy mondom, 4,3 liter. Több mint 1000 kilométert tudunk menni, több mint 1100-at tudunk menni egyetlen tankolással. Tehát ahhoz képest ez a 4,3 literes átlagfogyasztás régebben egy Matiznál vagy egy Tikónál volt megszokott. Az 1.5-ös dízelnél nincs jobb. Mindenki fél a dízelektől, de én mai napig azt mondom, a dízel a leggazdaságosabb, a legkönnyebben kitermelhető, nem kell annyit finomítgatni, mint a benzint, és szívósak ezek a motorok, bírják a gyűrődést, mindenki fél a részecskeszűrőtől, nem kell. A Renault motorokba és a Dacia-ba is ugye ugyanazt használják, Nissanokba, új A-Class Mercikbe. Ez a motor saját magát tisztítja, egy kevés hosszú kell neki, és önmagát regenerálja. Ezen kívül a váltóval kapcsolatban nem kell félni tőle. Nagyon kényelmes vezetni a kocsit, hosszúbb a város között, mindig tudja, hogy mit akarunk. 60 000-enként, ha lecseréljük benne az olajat, soha nem lesz vele probléma. Ezen kívül a motorral ugyanez a helyzet. Ugye 20 000-enként van beírva a periódikus csere, aki betart egy ilyen 12-15 000-et, annak 8-900 000-et elmehet ez a motor. Figyelni kell rá, nem kell benzint tankolni vele, és soha nem lesz semmi baj vele. Ezt az autót a Renault Selection márka független használt autók képviselettől hoztam el. Megtalálsz minket Székelyudvarhelyen a Betlenfalvi út 298 szám alatt, ahol több mint 170 használt autóval várunk. Nálunk az autóknak ellenőrzött múltja van, csak márka szervizben szervizelt, leasingből visszavásárolt autóink vannak, valamint azok, amiket beszámítottunk, de azokat is mindig átvizsgáljuk. Az autóink kockázatmentesen, reális kilométerrel rendelkeznek, jó műszaki állapotban, mindegyikre garanciát vállalunk, ami 5 évnél fiatalabb vagy 100 000 km alatt van, adunk 1 évet vagy 20 000 kilométert. Ez az autó konkrétan egy 2017-es második faceliften átesett Prestige felszereltség, 76.145 kilométerben van, és az ára 8000 € akciósan. Szerintem nagyon jó ár. Ha nem gyűjt még ki a pénzed, de mégis meg szeretnéd venni ezt az autót, nálunk van autóbeszámítás, részletfizetés, leasing lehetőség, ezen kívül van trade-in, buyback, nagyon sok opcióval meg tudjuk oldani. Folytatjuk azt a megszokást, hogy minden videó végére ki fogok tenni 4 darab használt autót, ami szerintem nagyon jó árban van, nagyon jó műszaki állapotban, és azonnal elvihető tőlünk a használt autóparkból. Köszönöm a támogatást az Autogroup Simó, Dacia és Renault képviseletnek, a Renault Selection márka független használt autó hálózatnak, a Korail üzleteknek, az Onyx üzleteknek, a Figaro Company gyertyakészítő műhelynek, de a legnagyobb köszönet nektek jár. Köszönöm szépen, hogy követtek, köszönöm szépen, hogy ennyien feliratkoztatok, elhagytuk a 3000-et, mint már mondtam a múltkori adásban is, 5000 a következő mérföldkő, amit szeretnék elérni.
valamint az 1 millió megtekintés, de már nem kell sok. Ha tetszett ez a videó, akkor, és még nem iratkoztál fel, akkor itt a jobb alsó sarokba fel tudsz iratkozni. Kövess Facebookon, Instán extra fotókért és tartalmakért, valamint lájkolhatod, megoszthatod ezt a videót ismerőseiddel. Angol és román nyelvű felirat hamarosan elérhető lesz hozzá. Külön köszönet a Car Guys Paradise weboldalnak a motorokról történő felvilágosításért. Jövő héten újra jövök egy használt teszttel. Sziasztok! Mm-hmm.